Sziasztok! Üdvözlök mindenkit, GameBorg Atis vagyok, és folytatódik az Arkham Knight végigjátszásom a 11. résszel. Elég masszív egyébként az a játék. Egyébként az a vicc, hogy ilyen masszív, de nekem nem tűnik annak. Mert az tök jól megvan oldva a játékban, tehát én mindig így gondolkozok így a játék, mikor letelik egy vagy két stream, elmegyünk aludni, meg vágni, meg és akkor mindig azért így emésztem ugye, hogy mi történik így, és azért most már 73%-nál járunk már, azért történt már azért elég sok minden, és azért azt meg kell hagyni, hogy a játék, egyébként tényleg jó ez a játék, tehát nem azért mondom így, hogy most azért azt meg kell hagyni, mert amúgy nincs vele olyan nagyon sok baj, a szokásos Arkham betegségek, na mindegy. Hogy mindig van mit csinálni. Tehát elénk basztak egy csomó küldetés, de egyébként tudsz vele foglalkozni. Tehát nem az van, hogy ugyanaz ismétlődik mindig, meg ugyanazt csináld. Rohanj ide-oda, de ugyanaz kell. Tehát azért így le tud kötni ez a játék, ezt kurva jól megoldották. Ugye ez most annak az apropója, hogy ugye hogy kurva sok rész van, és még fogunk is fölvenni, és ahhoz képest mindegyik 2 és 2,5 órás rész. Tehát ugye más játékok az ilyen 2,5 órás részekkel 7-8 részek. És ez már 11-nél tart, és azért, mert van mit csinálni. Megint ránk basztam a főküldét, de ugye kivittük ezt a tökéletes bűntény. Azon gondolkoztam, hogy mentsük meg a macskanőt, vagy menjünk Azraelre. Például, vagy... ezek amik olyan... Még a pingvines, ami olyan nagyon különcnek tűnik. Mert ezek a APC lerombolás, elkapások, a tűzoltó, az akna, ezek mind ilyen tucat mellé küldik, meg ezek is. De vannak ezek ilyen különcök, meg van ez a Firefly-os. Legyen a macskanő. A challenge beneath Chinatown. Fine, Nigma. I'll play your games and I'll win. Selena's life depends on it. Képzeljétek el, játszok ezzel a Control nevű játékkal. És nekem nagyon tetszik. Vagy hát nem azt, hogy nem tetszik, de hogy ilyen tök jó. Hogy majd... Lehet, hogy abból is lesz majd valamikor gameplay, de hát már csináltam most ma egy ilyen roadmap-et, legalább így nyárig, hogy miről szól majd ez az év gameplay terén, és ugye átnéztem az új megjelenéseket, azok prioritás 1, és hogy mi az, ami még mellette lesz idő, meg mi az, hogy az új megjelenések apropójára, hogy elő kell szedni. Doom Eternal-lel akarok játszani majd, és előtte kiviszük a Doom 3-at, meg a Doom 2016-os első részt. Úgyhogy Doom az lesz most majd, folytatódik majd a Vampire, ugye majd a Bloodlines is majd valamikor jön, bár a Bloodlines-nál ott majd szerintem azért várni fogunk egy magyarításra, tehát az még lehet, hogy várni fog magára sokkal többet, mint amikor megjelent, de nyilván majd kipróbáljuk. Volt ez az APC, vagy kilőtt itt, nagyon verem, bazd meg. Ezek lőttek.
Hú, de sokat tölt az még az a játék. Szeretem, nem meg van csinálva. Jaj, de ez most megint a verseny. Szia Gameplay Viktor! It's humbling, isn't it? The opportunity to even glimpse my greatness, the dawning realization of just lehet, hogy nem how így kéne, mert insignificant, nem tudom, hogy a Riddlerek az a masszívabb. really are? These trials are my masterpieces, detective. When I have defeated you, they will become monuments to my genius, testaments to your stupidity. Crowds of school children will pack themselves in this elevator, eager to see for themselves the place where the Dark Knight was defeated. They won't understand a thing, of course, but they'll come. Trial so elegantly simple that even you should manage a feeble grasp of the premise. You must provide power to this board, detective. Detective? Hogy mi? Azt mondta, hogy el kell látnom árammal azt a What's it táblát. like to be unable to figure out an intellectual challenge, Batman? Truly, I'd like to know. Oh no, Batman. It seems you're far too to that fancy tank of yours to solve this one. This one. You know, Dark Knight, I don't think you're going to figure this out. Hú, ez eléggé komplex puzzle, bazd meg. Tehát valahogy át kell oda jutnom. Upside down, Dark Knight? Really? Várjunk, az mit csinál? This isn't just a test of intelligence, Dark Knight. It's a test of skill.
detective. Your true calling as a third-rate circus stuntman becomes clearer by the day. Well, well, you figured it out, or blundered your way to victory. Time to help Catwoman with her key. Now then, detective, hop on the pressure pad beside me. Listen carefully, Dark Knight. Your friend's life depends on it. Back in the orphanage, a series of glass cabinets have appeared in front of Catwoman. Isn't that right, my dear? I see them, Eddie. Good. One of those cabinets, my dear, has your first key inside. The others, they contain less useful keys. Keys that will unlock the admittedly slight contents of your skull all over the orphanage walls. Your job, detective, is simple. Figure out which cabinet Catwoman must open. And don't get it wrong. So most of them will kill me, one of them won't. Great. I can do this. Tehát az a jó kulcs. Do you think he's smart enough, Cat? Azt mondja, hogy itt van 4, 3, Come now, Batman. Can't figure out és which ez key keresztbe she should 5, pick? ugye? 4, 5, aha. Tehát a macskanő, jaj. A macskanővel most itt állok. Akkor ezen a soron a legszélső. Mit csinál? Ez nem normális, bazd meg ez a játék. Ready to die, my dear? What's the matter? Miért kell B-re rakni a karakterváltást? Akkor lenne egy olyan gomb, hogy karakterváltás. Ilyen nincs. Okay, Batman. Let's see if you're as smart as they say. One down. Just this once, I've lowered the count on Catwoman's collar by 2 digits to account for Batman's earlier success. I could have simply started the count on 8, but, well, 9 lives? I couldn't resist. Now, Catwoman, celebrate your survival by telling Batman all about the exciting orphanage development. Celebrate orphanage development. No, you do it. Now, Kitty. Kitty. Why, Batman, there's a big mysterious green door. Yes, there is. Come back to the orphanage, Batman, and I'll let the pair of you through it. Batman! Dark Knight, you should, I hope, be beginning to comprehend the breadth of the tasks ahead of you, the sheer scale of the gauntlet I have thrown down. Or perhaps not. Perhaps you're feeling cocky. Perhaps these early victories have filled you with false hope. Well then, ride that wave of smug satisfaction all the way back to the orphanage. I'm waiting. Orphanage. Szevasz, Horger! Szuper őstársam.
Na. Most akkor menjek a... Talán most a Catwoman van, remélem oda visz. Nézzük meg. Nem. Selena's still trapped in the orphanage. Nigma's got something in store for us both when I get there. Elég sok van ebből a nigmásból. Istenem, ez a töltés. Nice driving, idiot! It's right there! Just go! You wanna take the wheel? Run! Don't make me pull the trigger! Nem áll. Most miért nem vallatja? Valaki elmondaná? Végre. Riddler, what do you know? I don't know nothing! Don't waste my time. Okay, I'll talk! Hát esküszöm, ez hülye, bazd meg. Legalább ilyenkor lenne egy ilyen egy ilyen környezeti csönd, hogy... Geci, menj már közelebb, nem szól. Így, hogy folyamatosan szaggat a játék, így... Nem lehet normálisan játszani, bazd meg. You see what that thing does to cars? I ain't staying to find out! Fill out! Go, go! What do you mean, possible sighting of a second Batman? How many are there? Álljunk meg, ezt megpróbálom megcsinálni, most fel vagyok töltve? Nem, miért is lenni? Freaking panic attacks, freaking fear gas. I barely breathe the whiff of this stuff. Aha, tudom, csak most tudom, megcsináljuk ezt, aztán lehet, hogy elmegyek más küldire. Welcome back to the Riddletorium. Do not fear. Your friend has not been harmed.
Before I allow you to see her, however, riddle me this. Riddle me this. What kind of question can only be asked upon reflection? Good luck. Good luck. No, Dark Knight, you're way off the mark. Melyik ez a kérdés, amit csak akkor kérdezhetsz, ha látod a tükröződést? Notre Dame-i torony. Ja. Este megnéztem között a Batman Returns-t. Leszettem ilyen 4K izébe, remasterbe. Oh, good. You're back. Eddie wouldn't show me whatever deranged parlor game he's got waiting behind that door until you arrived. I'll get you out of here. I'm sorry, do I seem testy? It's probably something to do with the gorgeous necklace Eddie picked out for me. Have you seen it? It explodes. It's unlike you to get caught. Was it an ambush? Blackmail? A trap? He invited me. What? He said he had a job. A job? Of the cat burgling variety. I'm pretty good at it, remember? Not all of us scamper around on rooftops at night because we want to help people, you big brooding Boy Scout. Now where's my key? Do you do a lot of work for Riddler? Only when you're not looking. Selina. Someone wants something stolen, I'm the one who steals it. You know how this works. Or did you think you'd reformed me? Oh, I do hope you two are getting along. Because you'll need to work together if you want to find the key hidden in here. Find the key. Well, this looks creepy. Someone's been reading feng shui for serial killers. Tényleg? Ja igen, ez volt rögtön, amit kiírt. Köszi. Látod, erre lehet nem jöttem volna rá soha. Na mi van itt? Szerintem a kék a Batman.
Hogy fürgesz, bazd meg. Oh, great. Extra trapped. As if the collar wasn't enough. Oh, Batman, Catwoman, neither of you is getting out of there without the other's help. De miért kell erről le? More of Eddie's homemade friends. Your mockery is pointless, Cat. I don't have any friends at all. Ja, várjunk, itt van egy sorrend. You simply won't solve this one unless you can see things from each other's point of view. Előtt írja, hogy mit kell? You'll never get out of here if you don't learn to communicate. Nem. Akkor van egy sorrend. Nem jó. 1-es, 3-as, 4-es. Nem. 1-es, 3-as, 5-ös, 2-es. Well, there we go. It's settled. You're not quite as dumb as each other. Congratulations, Catwoman. Batman, you're lagging behind. Oh, Dark Knight. I can barely describe to you what pleasure it is to see your brow furrow over the simplest of conundrums. I do apologize for not creating a riddle that you can merely pound into submission. Here, why don't you take out your primitive frustrations on my automated assistant? Be my guest. My programming animates these beautiful creations. My engineering gave them shape. Not one of your absurd back contraptions is so brilliant. Az érdekes, hogy nem akar felrekedni. Well then, it seems you've earned another key. This is going to take all night, isn't it? Well, that was fun. At least I got to hit something. How are you holding up? I'm fine. I don't need your concern. Just your help getting this thing off. Egyébként Zoli, vagy nem tudom, Arger Zol. Tehát ez úgy van egyébként, mert én úgy gondolom, hogy a Riddler az két izéből áll. Tehát ki kell menteni a macskanőt, az ugyanolyan, mint a többi, a hullás, a Azraeles lesz, vagy a... Ezért tehát egy ilyen storyline egyébként. De és akkor a Riddlernek van még, ugye még meg kell találni az összes fejtörőt. Tehát, hogy most én kiszabadítom a macskanőt, akkor az lényegében az első fele lesz az Riddleresnek, ugye?
Mert ugye marad még a második fele, ami a trófeák, a fényképezős fasságok. Ugye? Na, akkor király. Jó, akkor a macskönöt kimentjük. És akkor majd a többi rész az úgyis magától majd megoldódik, mert mindig azt többi közben csinálgatom a trófeákat, ahol érem, ott csinálom. Dark Knight, my next challenge can be found beneath Elliott Memorial Hospital. Conveniently located for when you pass out due to mental exhaustion. Mental exhaustion. Hey, Bats. When did Catwoman get so cute? Must have been when I started looking out of your eyes, hmm? Out of what? You're not still torn up about Talia al Ghul, are you? Come on, it's been months. Even the worms that ate her corpse have probably forgotten about it by now. Igen, pedig a Batman az a Talia al Ghult is kezelgette egyébként. Annak is megmutatta a dönci löncsét. Álljunk meg. Riddler's next trial's in Bristol. He's losing Alfred, and that makes him dangerous. Perhaps the real challenge is tolerating his relentless self-aggrandizing. Hát ezt véletlenül találtam meg. Done with Dark Knight. I hope you understand that. Oh, had I so wished, you'd have failed before you had even begun to comprehend the very first hurdle. But no, no, no. I wanted you to know the full extent of my brilliance, you understand? To fully appreciate my superiority. But now, well, I'm not Akkor going to Hargernek foglak hívni, jó? Nem azért, mert nem izé, csak örülök, ha nem mindenki Feri, Laci, meg Csabi, meg izé, hanem tényleg van valami fantázia neve, és akkor így tényleg el lehet specializálódni másoktól. Do not let its unique peculiarities crush your spirit. Well, shall we begin? No, Dark Knight, you're not losing what little you have of reality. You've merely entered a brave new world of my design. Na, összemértem. Geci, ez jó nehéz, bazd meg. Know what a racing line is? És miért nyomtam meg? Is this exciting, Batman? An invigorating, adrenalizing thrill? Well, it's supposed to be a serious test of skill. Ez tuti nem fog sikerülni. Nagyon sok időt elbasztam az éve. I built this course in a sewer, Detective. You needed the home team advantage. Onward, Batman! Ez nagyon random, bazd meg. Bazd meg, kurva anyád már, Batmobile. Irányíthatatlan ez a Batmobile. Örülök, hogy az a difficulty, hogy irányíthatatlan, bazd meg. Nem az, hogy mi van a pályán, hanem... Ja, de hülye vagyok. Have you noticed, Batman? The walls of inevitability are closing in.
detective. I'd like the car to be working when I'm done. You know, it takes a very special... Hülyét, aki ezt kitalálta, az meg agyon basznám. Megint ez az idegestő kihívás. Oh. Feeling claustrophobic, detective? Get ready for the final lap. What a fitting end for you, detective. A stain on my floor. Ekkora hülyét már, bazd meg! Istenem. Mi van? Any second now. I can see it, detective. You're miscalculating corners, swerving through straight. It's time. 1,000 dead bad has been disposed of. Now you know who your real nemesis is. Enough! Another lap would be the end of you, Dark Knight, and I can't quite bring myself to stop the fun so soon. Your next key awaits. Mi van most, hogy odaadta? T alak tövébe jobbra a második. Oh, good. The fun part. Yeah. Ready to die, my dear? And here we go. Ilyen idegestő szar részte. Játékilag idegestő, nem az, hogy Riddler meg Batman meg, hanem az, hogy mi történik. Congratulations, Catwoman. You proved yourself able to follow simple directions. Ó, Istenem. Agyérgörcs szimulátor. Pont úgy dobja le, hogy pont nem jó, mindig pont eltalál, az meg. Csalófasz. Nem random, hanem nézz, hogy hol a Batmobil. Let's try it, shall we? Go to Gotham Casino for your next test, and I'll give you a banana. Nem, ezzel nincs baj, jó, egy kicsit igen, hogy túl sok lett, tehát a kevesebb néha több. De ezzel nem lenne bajom, csak ha már van egy ilyen, akkor ne legyen már ilyen geci, bazd meg, nem? Tehát akkor legyen egy normális, és akkor kiviszed, azt örülsz. Nem ilyen geci, és akkor megkapod. Tehát, érdekes. Megint ez a húgyozzunk már le a játékost, mi játszik. Nem tudom, ezek a játékeztek azt, hogy körülöttük forog a világ. Nem is tudom. Yes. Hát gondoltam, hogy nem ez a legnehezebb. Nagyon jól tudom, ilyenkor mindig azon jár az agyam, hogy mi lesz. Ez nem igaz, geci?
Ez komolyan hülye. Esküszöm, hogy hülye, bazd meg. De beleragadsz másokba, bazd meg. Gyökér. Na ezek a gyökérségek miért kellenek ebben a játékban? Szerintem értem, hogy Batmanben mióta egyáltalán semennyire nem kéne benne lenni az, hogy percig is azt érzem, hogy egy gyökér az egész. Adjuk. Kezd megint elmenni a kedvem az egész játéktól. I can't tell you how pleased I am that you're playing along with my little game. You literally cannot imagine what it's like to be so intellectually removed from the rest of the human race. Nem lehet, hogy zöld gecit bazengot összeszedni, mert beleragad 50 másikba, de érdekes. Kurva érdekes. Nem tudna másfele rohanni. Agyrém. Oh dear, Dark Knight. What a pity you couldn't bring the Batwing to this one. Megint felment a pumpa az agyamba. Hát én sokszor dacból játszok. Tehát van egy pillanat... Rájöttem. Kurva jó vagy, Batman! Hány éves vagy, Batman? 40 vagy 70? Anyád, Batman. Ó, Istenem. Ön ügyes vagy, bazd meg. Very good, Dark Knight. Since you insist on dressing like a flying rat, I thought I'd put those abilities to the test. Ez lehet ugyanaz, mi? Valószínűleg. Hát valami ilyesmit tapasztaltam benne, hogy nem azt csináltam, amit akartam, egyébként ki kell lőnöd magad. Ja. The only mammal capable of flight. Since all you do is glide, you're actually a variety of squirrel. Komplexebb. Contrary to popular belief, very few bats survive on blood. Most species subsist on insects, whereas you prefer to live off undeserved praise. De én nem tudom, miért nem tud így vissza izét csinálni. Tehát, hogy nem tudom, tök mindegy, hagyjuk. Annyira hiányoznak bele logikus dolgok, balansz értékes dolgok. Ez egy fordított E, aminek a bal
more cabinets. Great. I love this part. Ja, ez ugye? Okay, time to possibly maybe die. Szia, Exter! Tehát mikor kibillentik a balanszt, úgy hoznak rá, és akkor azt mondják, hogy nehézség. Hát bazd meg! Anyád, bazd meg! Én azt tudnám mondani erre feleletként. De jó, keményen. Oh good, more fun. De egyedül kell bemenni? Catwoman, this evening is not about you. Wait, Batman, wait. Csináljunk egy játékot, cheateljük ki a balanszot, és akkor rárakjuk a címkét, hogy tessék, nehéz, difficulty. Kurva könnyű így, bazd meg. De meg itt idegeskedsz. Meg ott el vannak. Megint fölment a agyér görcsöm, vagy nem tudom mi, megint fáj. Semmi bajom nem volt megint. Pedig ma még PUBG-ztunk is. Még az se húzott föl, bazd meg ennyire. Ja, persze, miért nem ide rakod magadtól, bazd meg? Állandóan ez a miért nem, ez azért van, mert hiba, tehát logikai, szellemi hiányosságokkal rendelkezik a játék. Olyankor van az, hogy mindig ezt kezdem, hogy miért nem, miért nincs, miért, mert fájlalom bazdmeg, hogy nekem a én hülye, egyszerű, budapesti 10. kerületi 20. senki agyammal még nekem is eszembe jut sokkal logikusabb döntés, mint a készítőknek, bazd meg. Hulladék nulla embernek. Akkor ezek kik? Na. Megint egy csapat grafikus, meg egy csapat barom. Ezt látom. Ezt akkor de jók vagyunk. Már fölment teljesen a pumpa az agyamba. Hogy benne vagy egy küldibe, annak van egy másik fele, csak hogy most értsétek, hogy most megint mi a bajom. És akkor átrakja önkéntelenül erre a szar main küldire, minden áll, nem oda megyek, ide megyek, bazd meg. Majd ha én innen leváltom, akkor legyen máshol. Nem így magától állandom main story. Tudom, hogy nincs értelme, de fölkúrja az agyam. Nem tudok mit csinálni. Elegem van. Minden nap leülök ez a szar elé, és mindig valamivel fölkúr. Meg fogom utálni, komolyan. Itt hagyom a faszba. Mehetek a faszomba. Istenem. Tényleg nem bírok nem idegeskedni egy játékon, már annyira unom. Fanatic narcissism, egocentrism, and megalomania, crossed with severe obsessive compulsion. Thanks. Don't mention it. The counterweights move further when I step on the pads. You are getting older. Maybe it's time to add a few extra notches to the utility belt. Várjunk. Hey, don't shove. Ó, ez nem lesz jó.
Ja, Would you? értem. Jó. Ketten kell ráállni. Igen, majd ott vissza fog jönni, akkor megint le kell állni. Oké. Okay. De mi? Ezt nem értem, bazd meg. Most a Catwoman könnyebb? Ja. De akkor... Ja. Jó. Így. Már ezt is tudjuk, hogy a súly is számít. Oké. És akkor majd a végére ketten kellenek szerintem. Jó, megpróbálok leigadni, de tényleg amikor bepöccen az agyam, onnantól kurva nehezen tudok lenyugodni. És azt tudtam, amikor már lenyugszok játék közben, és akkor megint jön egy ilyen. Akkor ne örülj. You still owe me for Arkham City. Goodness, you figured it out already. Well, you better grab that key and be on your way. Meet the second generation of my android allies. I've built a variant specifically tailored to each of your dubious abilities. Hova? Leave the blue ones to me. Where'd that came from, Batman? I built a highly efficient production line. I'll take the red one. Jó, vágom, hogy cserélnünk kell. I'm glad you solved this riddle. Because it takes you one step closer to the riddle that kills you. Riddle that kills you. Én bár ilyen könnyen
tudnám kezelni, hogy akkor nem játszok. Akkor az a baj, hogy még idegesebb vagyok, vagy valami. Akkor nem csinálom. Most tök nem játék, hogy akkor fölidegesett valami, és akkor hogy azt nem csinálom. De miért? Más miért tudja? Mást miért nem idegesít? Más meg tudja, akkor én is meg tudom csinálni. Senki, egyik ember se külön szerintem. Jó, most nem olyan dolgokról beszélek, ami tényleg kivételes tehetség kell, vagy mit tudom én, tudás. Mert oké, ez tiszta sor. A new trial awaits you, detective, by Divinity Church, and I'm waiting too. Semmi baj nem lett volna ma se, ha az autós izénél nem kur föl az elején rögtön. Miért ilyen hülye izé, bazd meg. Great news, Bats. I was just hanging out in hell, you know, could you kill me? Send me there. I'm headed to Divinity Church. Riddler won't give up, Alfred. His pride won't let him. You'll break his spirit, sir. I've every confidence. Don't worry. I asked. She's totally cool with Cat Lady having a go on the old scratching post. She also says, ow, ow, this is the bullet in my... De bazzik, kanyarodj már, ez az autó, ez potrány. Nem kanyarodik, bazd meg. The unexamined life is not worth living, detective, and I've been wondering why I let you aggravate me so. You're a cheat and a liar. A dressed-up strongman playing with expensive toys. World's greatest detective. Ha! Hát, egyébként akár hiszed, akár nem extra, én is egy ennyire ingerült és ideges, egy ilyen 4-5 éve vagyok, és nem tudom, hogy miért. Azelőtt én nagyon ritkán kúrtam fel magam valamin, és 4-5 éve, hát köböl. Mi van? 2020, 2010... Nem olyan 13 körül már kezdődtek ezek a e-mail morgóságaim. Ez sok dolog. Akkoriban a meló, meg alapból mindig a alapgondok, meg minden, és már az agyam az tönkrement szerintem, azért vagyok ilyen ingerlékeny. Before that, however, it's time for a riddle. Riddle me this, detective. What do bats do when they're at home? Lógnak. Well done, detective. I think you're getting the hang of it. Ja, várjunk már. Tehát ilyen kapaszkodó köcsökség az 3 van.
Akkor lehet, hogy ennél kéne? De itt van egy ilyen fos. Not quite, detective. Hát itt tuti nem. Ott le tudok ereszkedni. De itt miért nem kapaszkodik bele? Ja! Aha! Mi az, hogy reserved? No, detective. You must avoid the rotating spiky blades of death. Álljunk meg! Tehát oda Batmannel kéne bemenni? Nézzük meg, mi baj lehet, nem? Aha. That's one Batman. The water might be lower, but you're still out of your depth. Ja, aha. Look at you, detective. Hanging there in that hideous machine like a particularly ugly chandelier. Lehet, hogy nem ilyenben van megszámozva. You know, detective, if I'd rigged that grapple point to detach, you could be dead in a moment. But where would the satisfaction be in that? You will be your own downfall, detective. I have no doubt. De bazd meg! Hát Istenem! Ah. Irányítás királya. Egyébként alapból nem tudom miért nincs egy fehér pötty a középen, hogy ha bármire rá akarok nézni célzás nélkül, akkor tudjam, hogy hova nézek. Mert én például tök szívesen kiválasztanám a csákjázó felületemet is én magam, nem az, hogy amerre nézek is, ahol épp van hely. De megint csak itt tartunk, hogy megint én honnan, hogy jövök ahhoz, hogy kitaláljak bármit. Mert a nagy Rocksteady ők biztos tudták. Jó, nem bántom őket, mert jók ezek a játékok, de... Meg hálások is lehetünk, most tényleg most próbálok józanésszel is megszólalni ebben az ügyben, de... Sajnos... Ja.
Sajnos megint az, hogy társaság fele normális, a társaság fele meg idióta volt. Sajnos ezt látom. Struggling, detective? I'm afraid you're running several minutes behind my projections. Húha. This is why my projections were off. I failed to consider both your incompetence and your stupidity as two distinct variables. Apologies, detective. I will recalculate post-haste. Ezt át kell variálni. Bazd meg, ez nem lesz egyszerű. Ja nem, az jó. Mondjuk van még rajta hí, foghí. Hasonlót kéne. Tehát, hogy hálásak lehetünk, hogy végre vannak ilyen jó Batman játékok, sőt, most már nem hiányzik a Batman játék, mert régen azért az volt. Tehát még miatt kijött az Arkham Asylum, egyszerűen nem értettük, hogy miért nincs már egy jó Batman game. Lett, több is. Most már hiányzik, a státusz megszűnt, de meg minden, meg jók, meg minden, de nem tudom, tehát ki lehetett volna hagyni nyugodtan ezeket a alap játékbetegségeket, hogy ne esd le. Hogy szopassuk már le a Játékos című kézikönyv 20. oldal. Remélem így jó lesz. Húha. Ah. Na, tehát most például lehetne egy ilyen ez alapból egy pötty, egyébként is a Unreal Engine-es játékokban az alapból van, sok ilyen Unreal Engine, hogy én válasszam ki, és akkor jó, hát akkor ott nem. De most mindig az, hogy köböl, és akkor ott vagy nem tudom. Én például szívesen kezelném azt, hogy én konkrét irányított helyeket megcélozni, és akkor maximum, hogy nem, akkor raknod egy X-et a helyére. Excellent, excellent. You are barely keeping up to the precise degree my equations predict. Careful on your way out. Ó, bazd meg. You know, the line between perfectly designed and an unfair death trap
really comes down to user error. Ja. Ez egy ilyen alak, amiben van még egy és a belsőnek a jobb széle. Hey, Eddie. Can't we play a different game? This one's getting old. Ez az teteje. Ez az alja, és a belsőnek a jobb széle. Akkor ez az. Here's hoping Eddie hasn't started cheating. Idő van még, 1 óra 20. Jó, vele fog férni ez a macskanő saving. Bár még van 1, 2, 3, 4 szekvencia a nagy előtt. Another door unlocked. What a surprise. Egyébként ugye 2005-ben jött a Batman kezdődik, majd a 2000-es sötétől felsődik, nagyon jó. Asylum meg a City. Igen. Ja. Mondjuk én... most mondták, rebesgetik, hogy megint lesz egy Arkham játék. De általában előzmény lesz az is, mint az Origins. Valami eset rebesgetnek. De nem bánnék egy más harcrendszert. Egy ilyen Dark Souls-szerűt. Tehát ott, ahol kevesebb ellenfél jön, és ugyanúgy van light attack, heavy attack, védekezés, dodge, és akkor ugye lennének a gadgetekkel való csapások. És akkor ilyen lock rendszer. Tehát ez a crew meg wave alapú arcrendszer egy kicsit már uncsi. De hogy nem uncsi egyébként, de még Asylumnál meg még egy pár évig így elhittem, de már kezd idegesítő lenni. És ugye ezt pont kifejtettem az előző részekben, hogy nem is teljesen korrekt az egész, sajnos. Főleg egyes részeknél meg gondol egyet a játék, és ő eldönti, hogy ott egyáltalán nem tudod megcsinálni. Mert annyian jönnek, meg mindent csinálnak, meg érdekes módon akkor meghűl a Batman is. Nem counterel, nem úgy visel, nem tudod. Na. Irányítanak a játékkészítők egyébként, tehát ez egy látens irányítás. Kurva sok energiát fektetnek ebbe, hogy ők közvetve, vagy közvetetlenül... Erre? Közvetve, igen, jól mondtam. Közvetve irányítsanak téged. Befolyásolják az élet eseményeidet a játékban. Ilyen egyszerű. Tehát tesztelik ők, de csak közben. A végtesztelés az meg egy trágya. Selena's still trapped at the orphanage. Together we'll get her out. Why'd we bring all these cities then on the up? That rebel guy, Brit, wild cards, all of them. Ilyenkor érdekes, milyen jól lehet irányítani a Batmobilt, mikor ilyen Riddler challenge-ekben van, meg úgy meghűl, hogy nem igaz. Nem... nem úgy reagál. És azt hiszik, hogy ezt a játékosok nem veszik észre. Én észreveszem.
I said I'd get you out of here. I know. It's just... nothing. Let's get to the next room, okay? Before my head explodes. Nekem gyanús ez a macskanő is, lehet, hogy ő tud hello erről. again to my favorite comedy double act. I'd just like to say what a novelty it's been constructing riddle chambers for 2 half-wits instead of 1. Why, that's practically a whole wit between you. Dark Knight, when you failed your feline friend and are done mourning over her headless corpse, perhaps we'll do this again with, Robin? Or maybe that prodigal son of yours over in Bloodhaven. Bloodhaven. Na, mi van itt? Can you get up there? The ceiling? Easy. Riddle me this. Can a maze still amaze if it doesn't have walls? Micsoda? Leállok róla? Jó. Stuck, you two? When the answer strikes you, it'll be like a cartoon light bulb flashing above your head. Erre biztos nem kéne rámenni. És B-Man, ő mit csinál? De csinálsz, bazd meg, miért esett le? For you, I mean, detective. I was expecting it. Értem megint, miért kellett leugrani a kötélről? De erre nem kell ráállni. Az a baj, neki meg nincsenek ilyen cuccai. Cat, idiot. Az sem zöld, hogy oda kelljen állni. Light the way. Várjunk. Did that hurt, Catwoman? Good. That pain is what stupidity feels like. Ott világít az egyik. Oh, Eddie, you're going to feel very, very stupid when I catch up with you. Tehát ott fönt 5-ször 2, 3, 4, 5, 6, 7 soros az a rácsot, és ez is. Tehát nyilván akkor összefüggésben áll. Az alsó az világít a Batmannél. Menjünk vissza. Nála meg a szélső. De viszont rálépek, megráz az áram. Mit csinál ez, bazd meg? Ez mit csinált? Most mit csinált?
Nem is nyomtam neki a menetelt, és ment. Ez vicc. Hogy fordítva lenne? Ó. A Batman közép? Köszi. Nem tudom, mikor jöttem volna rá. Neki 3-nál jobbra, 3 jobbra. Nem az mi. You know, I had to disable a security system like this when I robbed Queen Industry. Never mind. Én már nem is így állok. Batmannel. Hol vagyok? Mi van? Ezt most nem értem. Ja nem, most Batman ott áll. Jó, akkor föl 3-at, 1-et jobbra. Ja, itt jobbra. Ja, itt jobbra. Halfway there. Now for a final twist. Twist. Aj, geci, ez engem megszugerál, bazd meg. Így keresztbe állt a szemem, geci. Na jó, először... Várj, menjünk az egyikkel, de várj, de onnan meg nem látom. Hú, de rafkó, geci. Azt mondja, hogy... Hol állunk most? Akkor le 1-et, jobbra 3 és föl 3. De mi? Ja, erre. Nearly there, Selena. Oké. Elbasztam, mindig elszámolom. A Batman, ő most hol áll? Bal felső. Bal 4. Igen, akkor neki onnan még 2 jobbra, föl 1. Done on this side. Bazd meg. Hol vagyok én most? Jobb föntről a 4. Még föl 1-et. A 3. Yeah. Okay, done over here. Jó, szép. Köszönöm a segítséget! Now your reward.
Á! This one's for you, Eddie. Tudom fagyasztani? Nem. Vagy lehet a macskanő rátolta meg. Fine. The key. Take the key. I suppose you just about... Igen. Jó, egyébként ha belegondolsz, tehát önirányból a Batman csal. Nézzük azt, hogy van egy ilyenje, érted, hogy hova megy. De a mindkettőjük irányából meg igazából nem csal, mert a Rébus is ugyanígy folyamodik dolgokhoz, mint Batman mondjuk a detektív módhoz. Tehát igazából mind a ketten csalnak, vagy egyikük sem csal. Csak ugye a Riddler az... Most akkor mondjuk azt, hogy mind a kettő csal, tehát a Riddler az gusztustalan módon csal, a Batman meg ugye ő meg csak úgy azért, hogy meg tudja oldani. Oké, és akkor innen mi van? Ja, kulcs. Már csak egy ilyen van. Tényleg nem jönni ki? Seriously, Eddie, how much longer is this going to take? Mi a faszom ez? Pillanat, csak írok fészen. Well, how clever the pair of you must feel. How smug. Well, I hate to intrude upon this miserable little moment of victory, but I wanted you to be aware you're very unlikely to see one another again. Catwoman, the Batman will fail you, because waiting for him beneath Ranelagh Ferry Terminal is my greatest trial. Batman, are we? Don't let what Riddler said get to you. Eddie is an idiot, but he's an idiot who built a series of underground death traps across the city. And? And I just wanted to say, be safe. This is definitely your mess, and I appreciate you cleaning it up, but just be careful while you do it, okay? This is your chance with Catwoman, Batsy. She's vulnerable, trapped in an abandoned orphanage. That should...
Ranelagh Ferry Terminal. Okay, Riddler. This game ends now. I went back to the afterlife to check on Todd, and, well, we got to talking about how you basically murdered us both. She started a lot. Riddler, tell me what you know. All right, I'll talk. Just don't hurt me. Igen. Good. Tudod, Batman a játék, én meg Rébusz vagyok. The hell is that thing? It's a bat. We turn around. Go, go! Oh God, what's he doing? What's he doing? He's tailing us. Keep driving. This must be the entrance, but I need to secure the area first. This is it, Dark Knight. We're done. Well, you're done for, at least. I must admit that I'm feeling quite charitable at the moment of my triumph, so I will give you a choice. Rather than carry on towards your humiliation and death, I will simply let you drive away in return for a signed statement testifying towards my superior intelligence and conceding that I have utterly checkmated you. Oh, the cat will remain a hostage, of course, a symbol of your failure. Ez hülye ez a Enigma. Ahelyett, hogy tisztelné Batman-t, érted? You're actually going to attempt it. Very well. But this is my finest work, detective. My masterpiece, my Enigma Resistance. So, let us take that inexplicably life-sized children's toy for its final drive. This is it, Dark Knight. Your Doodle Bird, your Bay of Pigs, your ultimate defeat. That's it, Detective. Drive faster, drive headlong into defeat. Jaj, bazd meg! Oh, dear. That would have injured someone whose skull wasn't so thick. Irányíthatatlan. Egyszerűen nem lehet irányítani, bazd meg, ezt a csöves. Turn around, you dark knucklehead. Impossible! That cannot be! You should have followed to your death. I calculated the curvature precisely. Mi van? Hát de ott se volt. Right here. És a hitbox az itt eléggé lötyi. Az autónál. I don't understand. How are you still alive? Sehogy, bazd meg! Úgyhogy quickloadolok. Elárulom, Nigma! Istenem, miért nem bassza meg a kurva élet ezt a kecit, bazd meg? De most is nehogy lássam már, bazd meg, hogy mi hol van! Na. Kurvára ennek a kamerának jobbra-balra kell baszkodnia. Na, ez hihetetlen. Hihetetlen. Nagyon.
Ilyenkor meg így megy a falhoz, mint valami mágnes, bazd meg. Ja, hogy itt... ez van. Nem már! Make your peace, Dark Knight. This really is it. It has to be. Na, Istenem, bazd meg ez a kurva kamera! Erről ez a véleményem. Geci, mi a kurva anyád van már? Menjél már, bazd meg! Szobd le anyádat! Istenem, hogy mekkora egy büdös szar volt ez te! És akkor nyomom neki a izét, és bele a falba! Nem is kommentelem innentől ezt a szart. Okay, almost there. Can you trust him, Catwoman? Can you trust? And here we go. Ezt fogom csinálni egyébként jövőbe. Komolyan mondom, ami ilyen rész nem fogom kommentelni. Mert úgyis ugyanazt mondom, hogy szar, büdös, fos. Nem fogok mondani semmit, ezt leszarom. Be fogom kódolni az agyamba, hogy az, hogy egyáltalán kommentárt szüljek valamihez, azt ki kell érdemelni. Akkor már nem a kommentár, az már a legalja. Tehát magyarul említésre sem méltó. Mert ez az volt. Ezért börtönt adnék, komolyan mondom, börtönbüntetést adnék annak, aki ezért felelős. És akkor a kamera bazd meg az hülyéskedik meg minden. Mert nem elég lenne, hogy nehéz a pálya alapból, meg faszopó, még a kamera is bazd meg így kiugrik, meg lelassul, meg körbeforog. Idiotizmus bazd meg felső szintje. De a végén, majd mikor megy a készítők listája, majd ezt kurvára fel fogom róni a játéknak. Belerakom a végső értékelésemben, nem bele fog számítani. Hogy lehet egy Batman játékkal ráadásul ezt csinálni?
az egy plusz dolog, tehát az haba tortán, hogy nem egy játék, egy Batman játékba. Now's my chance to free Selina from the orphanage. Ennyire megalázni bazdmeg a Batmannek a renoméját bazdmeg ilyen hülyeségekkel. Back up! It's the Bat! Drive! Drive! De erőszak volt bazdmeg a Batman ellen ez. Egyébként. So what did... Thing of flatness! Move! I'm going! Looks like it's all on Scarecrow now. Vicces fiú ez a game. Yep, the Bat had the Knight dead to rights, and he just let him go. If you ask me, there's more history there than the Knight ever let on. The Bat needs to die already. I can't believe no one's taken him out yet. Nem kéne már kivallatni? Na bocsi. Batman. Csak egy tip volt. Riddler. Nem, hogy elfelejtsd. Sure. Whatever you say. We're done. What the? It's the Bat! He's tailing us! Put your foot down! Come! No more Ivy. That's what... How have you been? Perfect. Eddie hasn't said a word since you left that last course. Do you ever rub people the right way? They never ask nicely. This is it. One last hoop to jump through, then I'm free to rob Gotham blind. I mean, you know, make sure everyone got out. I'll check the art galleries first. Meet the Riddle Square, a puzzle which draws influence from both late 20th century puzzle cubes and mid 15th century torture devices. If Eddie wanted us to play a game of life-size Oké, szia Gabi, chess, kösz, hogy itt he could have voltál. left us more pieces. I don't think that was the idea. Na, mit kell csinálni? Bököm.
Most nem mennek kedvem most inni se. Totál leszívta az összes szellemi energiámat ez az utolsó verseny. Utam, vagy mi a fasz. Erőlteted ezt a szerkezetet, a jutalmat, bűnhődés, lenézés és fájdalom. No, Dark Knight, you're way off the mark. The mark. Oh, good. He doesn't want us to go in. Guess I'll be heading home then, Eddie? There'll be a way in. Tehát innen... Riddle me this. How can you play my game when you've already been barred? Play my. Várjunk már most, hogy mit hova kell eljuttatni? Tehát van egy, amiben ilyen lézer faszom vagy mi belemegy. És ez kicsit ilyen sakk alapú egyébként, vagy nem sakk, hülye vagyok, Rubik kocka, elv, de csak egy oldalon. Meg az még a jobbik eset, mert több oldalon lenne, ezt itt hagynám. Én nem bírtam a Rubik kockát. A Rubik kockát úgy sikerült egyszer kiraknom, hogy egy szín, mint itt például a hiányzó, az más volt. És az Istenek nem tudtam rájönni, hogy mit basztam el. És ott hagytam. Mert ha meg... Na mindegy, hagyjuk most, abban nem menjünk bele, mert megőrülök. I'm guessing that'd be my job. Can you find a way in? Vagy várjál, nem az, nem úgy volt. Na mindegy, az, hogy egész jó 3 oldalt kiraktam, és a 4-kel meg gondok voltak. Ez a lényeg. De elfáradtam. Az, hogy én kurva mar elfáradok. Szellemileg el tudok nagyon fáradni. A lámpát is húzza magával. De hova mit toljunk? Tehát mi legyen a végső... Yeah. Nem látni semmi olyat, ami...
Belelóg ez a szar. Spicery. Igen, de az csalás. Mondjuk arra jó, hogy megtanult, és lehet majd én is kipróbálom azt tanulni, hogy igazából mi az elv. Tehát megtanítani az agyadat, hogy talán, hogy meg egyébként van többféle módja is. Ja, hogy a lézernél ne legyen kocka. Aha, jó, köszönöm. Ez. Akkor ezt úgy csináljuk. Fordítva, bocsánat. Nem az egész sort elhúzza. Ott kéne beállítani ezt az állapotot. Vagy ezt. Most innen ide került. Hol az meg? Várjál. Oké. Wow, jó, sikerült. Congratulations! Now let's cut to the best part. Selena, watch out! Get ready! Most mi van? Damn him! How is that a riddle, Eddie? Seriously. You get used to it. Ah, beginner's luck. Let's intensify proceedings. De most nem értem, most mi van. Tehát most itt mit kellett volna csinálni a macskanővel? Beugrani oda? Ja, hogy ez ide föl tud jönni. You will not win this! De macskanőnek miért kell itt állnia?
Ja, hogy amin áll, azt nem mozgatja? Ezt nézzük meg. Aha. Értem. Jó, ezt nem tudtam. Akkor így más a helyzet. És akkor átváltok. Tehát innen el kell ide futni, jó. Na, álljunk meg. Most 2 üres hely van. Ezt toljuk ki. Nem tolás. Oké. Oké. És akkor így ide állok. Próbálgatom, hogy hogy tudok majd kimenekülni. Nem. Nem. Ennyi? Más nem kell csinálnom, csak megszökni. A Blazer túloldalán kell. It's still not a riddle, Eddie. You just haven't figured it out yet. This is it. This is the end. The final riddle. Ja nem.
Inkább It's kijövök done. fel. Keys by the entrance. Let's go. You smooth talker, you. Give me a second to compose myself. Would you do the honors? You know what the worst thing about this was? It looked cheap. Well, handsome, what are we waiting for? És még mindig nincs kész. Hey, Mr. B-Man! Itt valami még lesz. So is it just central Gotham that's evacuated? Or are the mansions empty too? Scarecrow threatened the entire city, Selina. And it's such a tragedy. You go save the day, and I'll make sure Bruce Wayne locked his doors. Good luck with that. Azt ő a Bruce Wayne. Ennyi? Nincs itt már semmi? Furcsálom ezt a laza lezárást. Mondtam, bazd meg! Mi ez, ami Mecha Riddler, bazd? Ugye olyan, bazd meg, én már ismerem ezt a... Cheesy-ót. Hogy rángatja ezt a nőt, te ezt ágyba is így rángatja? Bazd meg! Bazd meg. I designed the suit to perfectly defend myself against your violent excesses. So please understand, Dark Knight. Don't feel left out! Above all. Time for a change. You shall be ashen. Au! Nem akartam. Here you go. Több macskanős izé van egyébként. Ah. Nem. I'll subtract you from this equation. Ah. A páros leterítés az semmi. Ah! Enough! This is beneath me. You are beneath me. You want to finish this, detective? Then you must earn the privilege. Solve every last riddle in this city and I'll fight you, Batman, but not a moment before. Or we could just leave you down there, Eddie. Come on, Batman. This cat wants to prowl. Aha, most lett meg az utcsó. I've been cooped up all night, handsome. We're leaving. Why bother? Let's leave him and hit the town. No way. You can finish him off when I'm gone. Mi ez? Aren't you gonna walk me home? I've been cooped up all night, handsome. We're leaving. Menjünk.
Jó, lehet, mert ez később lesz. Fresh air, freedom, and darkness. Perfect. How shall we celebrate? I know a couple of poor, defenseless museums, but then again, I also know a couple of hotels. Tonight's not over yet. There's more work to be done. Of course there is. You do know how to kill the mood. Do you ever take the night off? Do you ever take the suit off? Ez nagyon Not on baszni nights akar, like this, gyerekek. Selena. It's what I do. Ez be van indulva. I guess I'll hit an art gallery or two, while the big bad bat's distracted. You're not going to thank me? Why? It's what you do. Végigjátszás azért mondhatta volna, hogy mondjuk felajánlotta a pináját, úgyhogy ez elég nagy köszönet, nem? Mert nem, egyén már hülye, bazd meg. Nagy detektív, ezt nem bírja. Kinyomozni, bazd meg. Fú, Istenem, bazd meg. Ez kitett 2 órát ez a macskanőmentés. I need to find Riddler's trophies, all of them, to draw him out. Jó, oké. Akkor ide majd még visszatérünk. Jó. Hát ki fogok vágni azért egy 10-15 percet, úgyhogy pont meg lesz a 2 óra valahány, 5-10 perc, úgyhogy nagyon jó. Hát gyerekek, ez a Batmobilos futam kihívás, ez botrányosan szar. Tehát szar. Szar és köcsög szemét. Tehát semmi más nem tudok erre mondani. Ilyen tényleg a világon nincsen. És az dühít, hogy ezt megmerik csinálni ezt. Ez jó egyébként? Most valaki azt hiszi erről, hogy ez így tök jó volt. És egyébként még önmagában is szidnám, mint a bokrot, hogy a Riddler, hogy az a csapdái, meg faszom, oké. De miért kell megfejelni bazd meg ezzel a izével, hogy a kamera az ellenségeddé válik? Meg az irányítás, mert egyébként a Batmobil is érdekes módon ilyenkor megváltozik. Tehát ilyen érdekesen reagál, meg a fizikája is más lesz. És akkor még az a kamera trükközgetés. Tehát trükköztek az egésszel. De, Istenem. Hát ez egy... Mondjuk ki, ez ennek a játéknak az erős fekete foltja egyébként. Nem a Batmobil, mert az magában nagyon jó, meg ez a Gotham roaming. Tehát ez a Gothambe, ez a császkálás, ez eszméletlen nagy dimenziókat nyitott meg ebbe a Arkham szériába. Tök jó. De ez mi a büdös picsámnak kellett, ez az egész, ez a... Vagy nem is az, hogy miért kellett, hanem miért így kellett. Ezt miért így kellett, ez nem végre megtaláltam, hogy miért így kellett ezt kivitelezni. Még a többi az jó volt, de ez az utcsó... Tehát csak a futam, a többi Riddleres izével nem volt semmi baj, tök jó volt. A verekedős, a kitalálós, a kocsival is a kitalálós izé, az is jó volt. Ez az egy futam, bazdmeg, ez egy mocskos, büdös faszopó volt. Na, nem is húzom tovább a szót. Ma már nem lesz stream, majd holnap, jó? Minden nap lesz Batman. Egyébként már 82%-on járunk, úgyhogy már nem annyira nagyon sok nincs hátra.
Szerintem a kövi részbe vagy az Azraelnek megyek neki, vagy a Firefly-osnak. Nem tudom, valamelyiknek. Na, kösz, hogy itt voltatok, és akkor itt ért véget a Batman Arkham Knight végigjátszásom 14. rész, 11. része. Vége, most van vége, igen. Tartsatok velem legközelebb is, GameBorg Atis voltam. Azért persze kösz, hogy a végére érted, ez most tényleg a vége. Na, ha akarsz, diskoráltunk Discordon, fölmegyek kicsit. Szép estét, holnap is jövök, ha tudok. Oké, köszi neked is, Harger. Légy jó pihenés, sziasztok, csácsomicsa. Szegasztok! A livestream, illetve a videó itt most véget ért. Ha tetszett, és nem szeretnétek lemaradni a jövőbeni tartalmakról, akkor iratkozzatok fel. Feliratkozni. Továbbá ne felejtsétek el lájkolni és megosztani bárhol, akárhol. Mindenhol. Ha szeretnétek a csatorna közösség tagja lenni, akkor keressétek a Facebookon a Borg Nation. Én GameBorg Atis voltam.